Sziasztok! Üdv egy újabb Miket ettünk videóban. Ebben a videóban 6 kedvenc japán ételünket fogom elkészíteni. Természetesen sokkal több kedvenc japán ételünk van, viszont arra gondoltam, hogy talán ezek egy kicsit egyszerűbbek, lesz közte egy ilyen picit nehezebb is. Van olyan köztük, amit már lehet, hogy láttatok egy-két Miket ettünk videóba. Az előző ázsiaboltos bevásárlásnál is nagyon sokan írtátok, hogy ugye mennyire szeretitek az ázsiai konyhát, mivel mi a japán konyhát szeretjük talán a legjobban az ázsiai konyhák közül, ezért gondoltam, akkor dedikálok ennek egy videót. Azt ne kérdezzétek meg, hogy miért pont 6, talán azért, mert gondoltam, hogy legyen 3 rizses étel és 3 tésztás étel. Úgyhogy, ha érdekel titeket ez a videó, akkor tartsatok velem. A mai napot egy egyszerű japán étellel kezdjük. Ugye a japánoknál nagy a kultusza annak, hogy ugye ilyen rizságyon, egy ilyen kerekebb, mélyebb kis edénybe, rizságyon vannak az ételek. És például a mai nap is az lesz, hogy ilyen hagymás szaftos husit fogunk csinálni, egy ilyen szójaszószos, meg minden másféle hozzávalóból egy ilyen szószt, amiben ugye a husit meg a hagymát megfőzzük, és ez kerül rá a rizságyra. Ezt fogjuk díszíteni egy kis új hagymával, illetve ugye múltkor vettünk kimcsit, úgyhogy mint savanyúság úgymond kimcsit fogunk hozzá enni. Ezt az ételt amúgy gyudonnak hívják. A japánoknál van, hogy erre a végén nyers tojást is ütnek, és azt úgy eszik meg, hogy így összekeverik az egészet. Ezt itt Magyarországon nem vállalom be. Kint Japánban már kóstoltuk, úgy és nagyon finom, de azért itthon nem feltétlenül csinálnék ilyet. Tehát a lényeg először, hogy megcsináljuk ezt az alaplét, vagy szószt, amiben ugye a husi meg a hagyma fog főni. Kerül bele szake. Mint mondtam, ez ugye rizsbor, ezt csak is a főzéshez használjuk, mert azért ez az olcsóbb fajta szake, nekik ugye nagy kultusz van a szake ivászatban. Vannak itthon nekünk is finomabb szakék, amiket ugye inkább inni szokott az ember, ilyen kis piciben. Ezt a fajtát, ezt főzéshez használjuk. Ha most ugye nincsen itthon neked ilyen, akkor sima fehér borral is tudod helyettesíteni. Nem teljesen ugyanaz az íze lesz, de ugye itt a lényeg az alkoholon van, hogy ugye abba kell megfőzni. Tehát ebbe az alaplébe kerül még mirin, ez talán az, amit nem biztos, hogy mindenhol be tudsz szerezni, csak ezekben az Ázsia boltokban, de ehhez a videóhoz is linkelem ezeket a boltokat, amiket találtam, akik országosan szállítanak. Fog belekerülni dashi, ebből is csak, ugye egy ilyen tasak 750 ml-hez kell, viszont a recept az csak kb. A felét írja, úgyhogy csak a felét fogom felhasználni, és a másik felét félreteszem. Mondtam is a bevásárlós videóban, hogy nem mindegyik recept írja azt, ugye, hogy az összeset fel kell használni. Teszem hozzá, én ugye 2 főre csinálom most ezt a mennyiséget. Lehet, hogy amúgy husi meg rizs így marad, viszont ehhez a mennyiséghez a fele elég. Természetesen kerül bele szójaszósz, cukor. Ez az 5 elem az alapja ennek a lének. És akkor fogok felvágni 2 ilyen, közepes méretű vöröshagymát, és fel fogom használni ugyebár azt a vékonyra szelt marhahusit, amit ebben az Ázsia boltban vettem. Na már most, hogyha ilyet ugye nem tudtok beszerezni, teljesen jó amúgy az is, hogyha esetleg marhát veszel, amit ilyen nagyon vékonyra felszelsz, vagy karajt vékonyra felszelsz, tehát lehet azzal természetesen helyettesíteni. Megmondom őszintén, csirkével még nem ettük, nem gondolom, hogy nem lenne jó hozzá, de valamiért mi mindig inkább ezt szoktuk használni. A lényeg, hogy ez 300 g, és ezt mind fel fogom most használni. És természetesen a rizs már ázik egy jó órája, mert én ugye beszoktam előtte áztatni, mielőtt a kis rizsfőzőmbe berakom, hogy megfőjön. Úgyhogy azt most be is rakom, mert igazából minden más pikpakkel készül. Ugye annak köszönhetően, hogy ez a hús nagyon vékonyra van szelve, pillanatok alatt átfő. Na de akkor szerintem elég is volt ebből a bevezetőből, álljunk is neki.
Két dolog még talán, amit nem mondtam, az az, hogy ugye sima jázminrizst vagy kerekszemű rizst használhatsz ehhez. A baszmatit úgy annyira nem ajánlom, mert az úgy nem tudom, hogy mennyire passzolna, ugye az kell egy kicsit, hogy ragacsosabb legyen a rizs, illetve ugye viszonylag sok lé fog megmaradni, de ugye a lé meg kellett ahhoz, hogy a hagyma meg a husi jól átfőjön, úgyhogy ne az összes levet öntsétek rá a rizsre, tehát először mindenképpen a husit rakjátok rá a hagymával, és akkor utána egy pár ilyen evőkanálnyi, vagy hát amennyit ti szeretnétek, levet rakhattok rá. Sziasztok! A mai napon yakisobát fogunk csinálni, ami ugye sült tésztát jelent, és ezt a rámen tésztát fogjuk felhasználni hozzá, amit vettünk ugye az Ázsia boltban. 2 csomagot fogunk felhasználni, mert 2 adagot fogok csinálni, ami ugye úgymond egyszerre el is fogy. Ez persze meg lehet enni másnap is, hogyha egy nagyobb adagot csináltok, de ez inkább frissen jó, frissen az igazi. A husi, amit belerakunk, az az egyik fele annak a császárszalonnának, amit ugye vettem múltkor a Lidlben. Ezt fogom ilyen kis vékony csikokra, hát ilyen kisebb darabokra felvágni, hogy ugye majd pálcikával könnyen lehessen enni. A zöldségek, amik mennek majd bele, az California paprika, gomba, répa és hagyma. Amúgy pont volt megkezdve vörös hagymám, tehát azt így föl is használom hozzá, de ide igazából lehet rakni káposztát, brokkolit, tehát nagyon sokféle zöldséget, akár ha akarsz cukkinit is. Ki fogom majd porciózni a zöldségeket, így ugye látjátok azt, hogy kb. Mennyi is lesz felhasználva. És a zöldségeket is igazából csak ilyen vékonyabb csikokra vagy vékonyabb szeletekre fogom felvágni, és egyszerre fog sülni minden. Ugye a répánál nem baj az, hogyha egy picit azért ropogósabb marad, és a paprikát is nem addig sütöm, amíg nem tudom, már megy szét, hanem azért ugye legyenek textúrák, úgyhogy ez fog most következni, hogy mindent így felaprítok, és akkor utána mehetünk a wokhoz, amiben ugye megcsináljuk a zöldségeket meg a husit. A tésztát azt külön fogom kifőzni, de tényleg csak 2 percig fogom vízbe rakni, mert utána ugye megy majd a zöldségekhez. Na de akkor lássunk is neki. Össze is vágtam mindent. A husit ugye láthattátok, hogy szakéba áztattam be, egy ilyen, hát egy 15-20 percig ázik benne, ettől egy picit omlósabb lesz ez a szalonna, de természetesen ezt a szakét el lehet hagyni, illetve el lehet hagyni teljesen a húst, és akkor csak egy ilyen sült zöldséges tésztád lesz, ami ugyanúgy nagyon finom, hisz ma csalunk, ugyanis kész yakisoba szószt fogunk használni, de ezt el lehet készíteni itthon is. Én is így szoktam, amikor már esetleg ez nincsen és elfogyott. Lent a leírásban megtaláljátok a receptet hozzá, ha esetleg érdekel valakit, de amúgy Ázsia boltban ilyeneket tudtok venni. A tésztát, mint mondtam, tényleg csak egy 2 percre rakom be a lobogó vízbe, ki is veszem, egy picit le is hűtöm, hogy ugye ne puhuljon tovább, és amikor már itt a zöldség meg a husi készen van, akkor teszem hozzá ezt a tésztát, és mindegyik adaghoz egy 2-3 evőkanálnyit adok ebből a szószból. Nem szoktam külön sózni, borsózni, mert ennek elég jó íze van, de természetesen ha ti egy kicsit, nem tudom, sósabban szeretitek az ételeket, nyugodtan meg lehet egy kicsit sózni, vagy ugye megkóstolni előtte ezt a szószt, és akkor abból tudjátok, hogy ez számotokra elég sós-e vagy sem. Mint mondtam, ugye a 2 adagot
nem egyszerre csinálom meg, hisz akkor ugye túl lenne pakolva ez a wok, úgyhogy első körben egy adagot csinálok csak. Illetve még csak gyorsan azt, hogy akkor itt ugye van répa, California paprika, gomba és hagyma, egy 3 szem gomba van ebben, egy fél fej vöröshagyma, egy fél répa és egy fél California paprika, a másik fele itt van, természetesen gomba még marad bőven, de azt mi nagyon szeretjük akár rántottába is, meg ugye fogok még olyan ételeket csinálni itt a következő napokban, amikor ugye föl tudom használni a maradék gombát. Sziasztok! A mai napon zaruszobát és tempurát fogunk készíteni. A zaruszoba az úgy néz ki, hogy ugyebár van ez a szobatészta, amiben mindig általában 4 ilyen kis rudacska van, ebből most 2 fogok csak kifőzni, miután kifőztem, konkrétan lehűtöm, hogy ugye hideg legyen, és csinálni fogunk hozzá mártogatóst, aminek az elemei szójaszósz, szake ismételten, és már nem olyan sok van benne, lehet, hogy ezt mind el is használom most, de még jó, hogy vettem egy másik üveggel. Akkor mirin, ezt is múltkor használtuk már, és amitől egy kicsit különlegesebb, az az, hogy rakunk bele egyrészt szárított, füstölt tonhalat, ami ilyen lehellett vékonyra van szelve, ezt már láthattátok, hogy használtam, amikor okonomiyakit csináltam itthon, ebben a videóban most nem lesz okonomiyaki, illetve rakunk bele szárított algát. És ebből is ugye csak ilyen kisebb darabot, majd mutatom amúgy is, hogy mennyi mennyiséget rakok bele, de a lényeg, hogy miután ezt az 5 elemet, ami ehhez a léhez kell, összefőztük, hagyni kell, hogy kihűljön, és le kell szűrni, hogy ugye már ez a 2 elem ne legyen benne, mert ezeket így nem lehet megenni. Úgyhogy mindenképpen, ha ilyet csináltok, ezt ki kell szedni belőle. Ezek inkább csak ugye az ízfokozók, ugye ezt az umami ízvilágot képviselik, úgyhogy ezeket majd le kell szűrni. És a tempura az igazából, hát most, hogyha ilyen nagyon egyszerűen akarom mondani, egy ilyen palacsinta tésztaszerű alapba kell zöldséget belemártani és kisütni olajban. Mi a mai napon cukkinit és padlizsánt választottunk, de csinálhatsz hagymát, brokkolit, tehát gombát akár, tehát nagyon sokféle zöldséget lehet így kipanírozni. Igazából tényleg, ami úgy otthon van, de mi most ugye előre vettük ezt a 2 zöldséget, mert ez a 2 így akkor kettőnknek bőven elég, ugye a tészta meg ezek, jól fogunk lakni. Úgyhogy mutatom is, hogy hogyan készül. Először akkor megcsináljuk ezt a szószt, hisz ugye ennek ki kell hűlnie, és akkor amíg hűl, addig meg ki tudjuk sütni majd a zöldségeket.
Na sziasztok! Itt vagyunk a 4. ételnél. A mai napon teriakis lazacot fogunk csinálni, és lesz hozzá miszóleves, illetve rizs, meg még mindig van ugye a kimcsiből, tudom, a kimcsi az egy koreai étel, de ugye mint savanyúság nagyon szeretjük hozzáenni, tehát a lényeg, hogy azt is fogom majd oda tenni az asztalhoz. Na de akkor a teriyaki szósz. Ugyebár teriyaki szószt azt a legnagyobb üzletláncokban tudtok venni készen. Én nem szoktam venni, mert ezek az alap szószok, amik kellenek hozzá, az nekem van itthon. Tehát ez a teriyaki szósz, ez 4 elemből áll. Ugyebár a szójaszósz, a mirin, a szake és cukor. És ezt fogom én majd bekeverni, mielőtt elkezdem sütni a lazacot. A lazacot a serpenyőbe kisütöm addig, ameddig én úgy érzem, hogy átsült, és utána ráöntöm ezt a szószt, ezt hagyom, hogy egy picit besűrűsödjön, és az kész is. A rizs közben ugye a kis rizsfőzőmben készül, és a miszóleves az meg ugyebár a dassiból áll. Ismételten felhasználok egy ilyen fél tasakot, ezt már nem is tudom melyik ételnél kezdtem meg, de a lényeg, hogy a másik felét fogom felhasználni, és természetesen kerül bele miszó paszta. Ehhez az adaghoz ugye egy ilyen tasak, mint mondtam, 750 ml-hez elég, de én ezt most egy ilyen fél liter, hát lehet, hogy ugyanúgy egy 600 ml-hez fogom használni, mert vannak ilyen kis csészéink, amiben a levest fogom majd tálalni, és azok ilyen kis 3 decisek, úgyhogy ahhoz mérem általában, és akkor ehhez a mennyiséghez egy ilyen másfél evőkanálnyi miszópaszta kerül. Amit fogok belerakni még, az az, hogy csak így durván felvágok hagymát, és kipróbáljuk ezt a wakamét, amit még a Lidlben vettem a japán hetek alatt. Na de a lényeg inkább az az, hogy lássunk is neki.
Sziasztok! A mai napon japán körit fogunk csinálni, ami a következőkből fog állni. Egyrészt, ugyebár ezt a golden curry pasztát, ezt már láthattátok párszor ilyen miket ettünk videóban, hogy használom. Természetesen most is ezt fogom használni, de már volt, hogy amúgy ezt nulláról mi is megcsináltuk, és tényleg jó lett úgy is, viszont természetesen ez azért egy gyorsabb verzió. Kibontam nektek, hogy lássátok, hogy ez ugye hogyan is néz ki. Ugye ebben 2 ilyen kis csomag van, tehát egyszerre meg lehet csinálni a 2-t is, viszont akkor ugye nagy adag lesz, mi most csak a felét fogjuk megcsinálni, ehhez amúgy kb. 700 ml vízre van szükség, és akkor ezt így kitöröd, mint egy ilyen kis kockát, és akkor azt olvasztod fel igazából a vízben, viszont ugye amit fogunk még belerakni, az répa meg krumpli, valószínűleg nem az összeset fogom belerakni, egyelőre a felét fogom csak felkockázni, és akkor meglátom, hogy az mennyi mennyiség is lesz. Mert ugye, ahogy a képen is láthatjátok, ezt lehet belerakni, nem kötelező, de ezzel ugye egy kicsit ilyen sűrűbb, és azért ízletesebb lesz ez a currypaszta, pedig már ugye alapban ez nagyon finom. Mi ezt a zöldet szoktuk venni, ez ilyen közepesen csípős, de például most, amikor voltunk Ázsia boltban, akkor 4 féle erősséget láttunk már, hogy lehet venni. Természetesen fog hozzá készülni rizs, csirkecomb filét vettem elő a fagyasztóból, és ezt fogjuk most ilyen kisebb, hát ilyen 4-be fogom elvágni kb. A csirkecombokat, és beáztatjuk egy pácba. Egy ilyen szójaszószos, gyömbéres, fokhagymás, szezámolajos pácot fog kapni. Miután letelt az idő, utána lisztes és kukoricakeményítős keverékbe fogjuk megforgatni, és utána kisütni az olajban. Úgyhogy ez a mai étel, ez ebből a pár elemből áll, viszonylag egyszerű, persze csirkét lehet másképp is akár elkészíteni, illetve ugye ha valaki vegetáriánus, ezt ugye így is simán meg lehet enni rizssel, és teljesen jó úgy is. Mi viszont nagyon szeretjük ezzel a úgynevezett karágéval, ezzel a sült csirkével fogyasztani. Úgyhogy az első lépés az az, hogy a csirkét azt bepácolom, és a rizset meg ugye beáztatom, és hagyom ugyanúgy állni addig kb. Mint a csirkét is a pácban, és csak azután, hogy a rizs meg a csirke szinte megvan, vagy lehet, hogy még a fél csirkét sütöm, azután állok neki csak a körinek, hogy összeállítsam, mert ez viszonylag hamar megvan. Persze függ attól, hogy a répa meg a krumpli ugye hogyan puhul meg, de majd látjátok a folyamatot, hogy először a vízben a répát meg a krumplit megfőzöm, így félig legyen készen, és csak utána rakom hozzá ezt a pasztát, mert akkor utána még egy 10 percig azért ezt is ugye össze kell főzni. Na de, akkor ássunk is neki.
Na sziasztok! Elérkeztünk az utolsó naphoz, az utolsó ételhez, ami nem is lehetne más, mint a rámen. A rámen receptet már talán az egyik Miket ettünk videóban mutattam, de lehet, hogy nem annyira részletesen, és inkább csak így jeleneteket. Most azért igyekszem egy picit részletesebben mutatni, hogy mi is történik itt, mert azért ez talán az egyik legbonyolultabb étel itt a 6 közül, amit ugye mutatok itt nektek a videóban. Nem is talán az, hogy bonyolult, hanem hogy hosszabb ideig tart, hisz ugye azzal kezdjük az egész folyamatot, hogy ezt a császárszalonnát, illetve hasalja szalonnát, ezt 2 órán keresztül fogjuk főzni. Természetesen ismételten egy ilyen szójaszószos, szakés, cukros lében kell majd főzni, forgatni kell fél óránként, hogy ugye jól ellepje ez a lé. Én azt fogom csinálni, hogy ezt a darab húsit félbevágom, így ugye még jobban átjárja ez az íz, és akkor ugye majd a végén kell felszelni, és úgy a levesre rárakni. Na de ne siessünk ennyire előre, mert ugye amit még csinálni kell, ez ugye a miszós leves alaplé igazából. Több elemből is fog állni. Lesznek itt visszatérő elemek, amiket ugye már láthattatok a főzések során. Ehhez is ismételten egy ilyen instant tésztát fogok kifőzni, amit ugye vettünk múltkor az Ázsia boltban. Most ugye jól meg fognak csappanni ezek a mennyiségek, mert azért máskor nem 2 héten keresztül csak japán ételeket főzök, tehát hosszabb ideig szoktak kitartani, de a videó kedvéért ezt most nagyon szívesen bevállaljuk. Szóval állni fog ugye a húsból, ami kerül a tetejére, állni fog az alapléből, állni fog a tésztából, és akkor ami még így díszítésnek fog rákerülni, az tojás, norilap, illetve egy kis szezámmag. Úgyhogy ezekből az elemekből áll ez a leves. Mivel ez jó sokáig tart, úgy már én is ugye időben nekiállok, ugye, hogy ebédre készen legyen. Nincs más hátra, mint hogy elkészítsük. Tehát ez a lé, amiben ugye meg fogjuk főzni majd a húsit, amit először amúgy mindkét oldalán, vagy hát mindegyik oldalán egy kicsit megsütöm a lábosban, amiben ugye majd főzni fogom, és csak utána öntöm rá ezt a lét, amit összekészítettem. Ez 5 elemből áll, gyömbér, szake, szójaszósz, cukor és víz. Az arányokat, meg minden receptet, amit eddig láthattatok, ismételten mondom, a leírásban megtaláljátok részletesebben, tehát itt most külön-külön nem fogom mondani, hogy miből mennyit rakok bele. Úgyhogy ezt most összekeverjük, lesütjük a húsit, és ez mehet rá, és akkor ez főhet majd egy 2 órát.
Na hát, és akkor ezzel el is készítettünk 6 japán ételt, 6 kedvenc japán ételünket, de természetesen sokkal több van ennél, szóval, hogyha tetszett nektek ez a videó, és szeretnétek, hogy esetleg még egyszer legyen egy ilyen akár 5-6 másik japán étellel is, akkor mindenképpen lájkoljátok, írjátok meg kommentben, hogy szeretnétek-e még ilyet látni, vagy sem. Ilyen tematikus hetet biztos, hogy fogok még tartani, mert amúgy nagyon tetszett, és hát vannak más országoknak is ételei, amiket ugye nagyon szeretünk. De esetleg még mielőtt lezárjuk ezt a videót, 2 dolgot megjegyeznék. Én egy kifejezett japán hölgynek a videóit szoktam nézni, hogyha arról van szó, hogy japán recepteket keresek. Tény, hogy az angolul van, de a honlapján is ugye ott vannak a receptek részletesen, és Google fordítóba belerakjátok, és le lehet fordítani. Be fogom linkelni mindegyik recepthez, hogy mik voltak az eredeti receptek, amikből úgymond én is mindig kiindultam, amikor az elején elkezdtem csinálni ezeket az ételeket. Most már viszont ugye vannak ételek, amiket úgymond egy kicsit jobban a mi ízlésünkhöz igazítottunk. Ezt is ugye leírom, hogy akkor a videóban mit láttatok, hogy hogyan csináltam, de szerintem fontos az, hogy esetleg meglegyenek az alapok, hogyha tényleg nagyon érdekel titeket az ilyen japán ételek. A másik meg, ha esetleg ugye pestiek vagytok, és szerettek japán étterembe járni, akkor fogok hagyni nektek 1-2 ötletet, hogy mi hova szoktunk menni enni ráment, körit, sushit, meg hasonlót, hogyha esetleg ti is meg szeretnétek látogatni ezeket a helyeket, és hogyha nektek vannak esetleg kedvenc helyeitek, nem feltétlenül csak Pesten, hanem akár ugye országosan is, ahova ti szoktatok járni, és ajánljátok, akkor írjátok meg kommentbe, lehet, hogy másokat is érdekel. Ez a videó jó arra, hogy úgymond ennek a közösségnek, akik ezeket az ételeket szeretik, megosszuk egymással ezeket a élményeket, tapasztalatokat, meg hasonló. Én ezzel zárnám is akkor ezt a videót. Az előbb már mondtam, ha tetszett, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk akkor. Sziasztok!